Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofon mögött Nagybató Jonatán. Ez a Világnézet Demko Attilával, az MCC geopolitikai műhelyének vezetőjével. Üdvözlöm, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok! Péntek reggel egy újabb erős drón és rakétatámadás zúdult Ukrajnára. Találat érte az ország legnagyobb vízerőművét, ahol tűz keletkezett, de a gátja nem szakadt át. Kárpátalja kormányzói és posztolt, ott nincs kár. Mi a helyzet most Ukrajnában? Igen, ez egy rendkívüli orosz támadás volt. Ilyet vízi erőmű ellen még nem láttunk, és nagyon úgy tűnik, hogy a teljes irányító berendezést megsemmisítették. Így valószínűleg elektromos energiát ez az erőmű jó ideig nem tud az ukrán hálózatba táplálni. Ugye ez a Dnyeprói erőmű az egyik legnagyobb vízi erőmű Ukrajnában. De nem ez a kérdés, hogy mi történt, hanem az a kérdés, hogy miért történt. És ez egyértelműen orosz válasz. Az orosz olajfinomítók ellen egyébként sikeres ukrán támadásokra. Ugye Oroszország ezen a téren nem támadta az ukrán energetikai infrastruktúrát. Ilyen értelemben Ukrajna viszonylag könnyen átvészelte a telet, tehát nem kellett sötétben ülniük az embereknek, meg nyilván az áramhiány az a fűtést is befolyásolja, ugye sok kazán nem működik elektromos áram nélkül, gázkazán se. Tehát a lényeg az, hogy az oroszok egy egyértelmű választ adtak arra, hogy ha ti támadjátok az energetikai infrastruktúrákat, mert végül is az olajfinomítók is oda tartoznak, akkor mi végigmegyünk az ukrán erőműveken, és ott, ahol fáj. És ez fáj. Ukrajnának nem volt a gát megsemmisítése cél, erre az oroszok hagyományos eszközökkel nem is képesek. Ezek nagyon erőteljesen megerődített hatalmas vasbeton szerkezetek. Ez vagy belülről lehet felrobbantani, úgy, ahogy a Kahovkai gáttal történt, ott egyértelműen egy belső robbanás történt, vagy pedig nukleáris töltet. Tehát ezt hagyományos töltetekkel nagyon-nagyon nehéz. Meg lehet persze, most az oroszok rendszerbe állítják a FAB 3000-est, hogy ez egy 3 tonnás bomba, de hát abból se 1-2 kellene, és azért Dnyepróig bemenni az ukrán légtéren, légvédelmen át azért nem lenne egyszerű. És ugyanez igaz talán a Zaporizhzhia erőmű kivételével az összesre. Csak ha Zaporizhzhiét robbantanák föl, a víz rájuk zúdulna. Ugye Zaporizhzhia az utolsó nagy erőmű, a Kahovkai volt az utolsó, ugye azt felrobbantották még 23 nyarán. Tehát ezt kell látni, hogy egy eszkaláció, ugye az ukránok hadjárata sikeres volt az olajfinomítók ellen. Ez fontos persze, mert részben tudja akadályozni az orosz gazdaság működését. Az olajfinomítókat javítani nagyon nehéz, ráadásul nyugati technológia is kell hozzá, amit be kell szerezni. Tehát az ukránok ütöttek egy fájdalmasat, és az oroszok azt mondták, hogy akkor visszaütünk, és mondom, hogyha a többi erőművel is megcsinálják ezt, és nagyon úgy tűnik, az ukrán légvédelem már nem tudja lefogni az orosz rakétákat, akkor az nagyon fog fájni Ukrajnának. Én úgy tudom egy forrásból, hogy az Egyesült Államok is kérte Ukrajnát, hogy álljon le az olajfinomítók elleni támadással, részben ezért, hogy az orosz válasz az nagyon kemény lesz, részben pedig azért, mert nem akarnak semmilyen olajáremelkedést. A választások előtt Bidennek minden egyes cent az rosszul jön. Tehát bármilyen olajáremelkedés, és hogyha az orosz olaj akár a finomított termékek is kevésbé tudnak a piacra kerülni, tök mindegy, hogy kinek a piacára egységes a világ olajpiaca, az Biden újraválasztási esélyeit is csökkenti. Tehát itt minden mindennel összefügg, majd meglátjuk, hogy Ukrajna az üzenetet megértette, vagy folytatódik ez az ukrán hadjárat az olajfinomítók ellen. Ha igen, akkor várhatunk még ekkora orosz támadásokat. És persze az is látszik, hogy van egy feszültség a Biden adminisztráció és a Zelenszky adminisztráció között is. Nem csak emiatt, sok más dolog miatt is. Például nem fogadták el nyilván a Biden kongresszusi beszédére a meghívást, stb. Hogyha az orosz hadsereg ekkora kárt tud okozni az ukrán energiaellátásnak, infrastruktúrának, akkor, mint említettem, én nem lépték meg ezt télen, hiszen hogyha sötétbe kellett volna ülniük az ukránok, akkor lehet, hogy jobban megtörtek volna. Talán úgy tűnik, hogy abból, ami az előző télen történt, az oroszok azt a következtetést vonták le, hogy nagyon sok energia kell hozzá, hogy leromboljanak mindent,
meg tudták volna csinálni valószínűleg ezen a télen, már ahogy gyengül az ukrán légvédelem, ugye egyre jobban tudnak csapásokat mérni, de most az ukrán hadiparra próbáltak komoly csapást, és mértek is. Tehát a sajtóban nem jött le, de azért semmisítettek meg dróngyárat, 20 halott volt Kijevben, semmisítettek meg raktárakat, ahol nyugati lőszerek voltak, nagy mennyiségű vonatokat, tehát inkább erre mentek rá a katonai részére, hogy katonailag gyengítsék az ukránokat, nem annyira a társadalmat, de megtehetik ezt. Tehát ugye az ukránok nagy problémája, hogy nincs elég légvédelmi rakéta. Ugye ez nem úgy van, hogy elfogy egyszer és nem lesz semmi, de egyre kevesebb, és meg kell fontolniuk, hogy egy célpontra hány rakétát indítanak, milyen célpontokat védenek, és mindent nem tudnak védeni. Ukrajna egy nagy ország, tehát annyi nincs. Láttuk már, hogy Kijevet se tudják teljesen megvédeni. Én azt gondolom, hogy az oroszok most kifejezetten erre válaszoltak, hogy Kijev, ha ti ezt csináljátok, mi ezt csináljuk. Tehát akció-reakció, nyilván az oroszok kezdték ezt a háborút, félreértés ne legyen, tehát az orosz fél az agresszor, de ettől függetlenül, ha az ukránok eszkalálnak, akkor az oroszok is eszkalálnak, és ez az üzenete ennek a Dnyepro elleni támadásnak. Hogyha az ukránok folytatják ezeket a támadásokat, akkor ez nyilván az Egyesült Államoknak nem fog annyira tetszeni. Mi lehet az Egyesült Államok válasza erre, hiszen nem teheti meg azt lényegében, hogy nem támogatja Ukrajnát? De nyíltan nem teheti meg. Csak hogy a világnak a nagy része az nem nyílt. Ezért mondom mindig el, és most is, ami az újságokban megjelenik, az a jéghegy csúcsa, és sokszor optikailag egy kicsit átalakították azt a jéghegyet, tehát nem feltétlenül az történik, ami az újságokban megjelenik, amit lehoznak. Nyíltan nem fog tudni a Biden adminisztráció bármit mondani, hogy a Jake Sullivan kiment Kijevbe, elmondta a szokásos frázisokat, hogy akkor olyan hosszan támogatunk, ameddig kell, ami láthatóan nem történik meg, annyit adunk, amennyi kell, láthatóan nem történik meg. Tehát a frázisokat el fogják mondani, de lehet, hogy kevésbé fognak igyekezni bizonyos támogatásokban, lehet, hogy amit láthattuk a szivárogtatásokat a CNN-en az utóbbi időben, hogy azért az ukrán veszteségek nagyok, az oroszok nukleáris fenyegetése az valós. Csomó olyan dolog lejött most tehát egy nagyon liberális fővonalbeli médiában, ami még másfél éve orosz propaganda lett volna, és ez mind amerikai szivárogtatás volt. Tehát másfél évvel ezelőtt engem is megbélyegeztek orosz propagandistaként, amikor arról beszéltem, hogy az orosz nukleáris fenyegetés az valós. Na most ezt a CNN lehozta egy az egyben. Most, és hogy pont 22 őszén aggódtak emiatt az amerikaiak, amikor én nekem is volt egy-két nehéz éjszakám, hogy úristen, most már tényleg ott tartunk, hogy az oroszok előveszik ezt. Ez egy teljesen valós történet volt, én is nyugatról hallottam, hogy komolyan veszik, most ott van. És ez az ukránoknak egyébként nem jó, mert az gyengíti, azt az érvelést gyengíti, hogy Ukrajna meg tudja nyerni ezt a háborút, mert ha az oroszok a végén előveszik a taktikai nukleáris tölteteket, akkor nem lehet megnyerni ezt a háborút, ezt mindenki tudja. Ezt mindenki tudja, aki tudni akarja, és nem egy álomvilágban él. Ezt a háborút menedzselni lehet, meg elhúzni azt, hogy mikor legyen a végső békeszerződés, tehát lehet egy 20-30 éves békefolyamatot, hogy Ukrajnának ne kelljen aláírni területi veszteséget, ezt meg lehet csinálni, de azt, hogy Oroszország föladja az elfoglalt területeket, főleg a Krímet, meg a Donbaszt, azt nagyon kis valószínűségű forgatókönyvnek tartom. Mint átlagemberek mi képesek lennénk túlélni egy atomháborút mondjuk a NATO és Oroszország között? Hát ha ez egy teljes körű atomháború, ami azt jelenti, hogy nem csak taktikai tölteteket vetnek be, a taktikai tölteteket simán. Tehát azt nem úgy kell elképzelni, hogy egy 2,5 kilotonnás töltet mondjuk felrobban a Margit-szigeten, és akkor a Budapestnek vége van, a Margit-szigetnek van vége. De hogyha mondjuk ez egy 250 kilotonnás töltet, akkor mondjuk a belvárosban sok élet nem marad, de Budapesten 6 darab 250 kilotonnás töltet kell, hogy teljesen megsemmisüljön. Most a világra ennél sokkal több. Tehát tényleg sok ezer töltetet kéne bevetni ahhoz, hogy az északi félteke élhetetlen legyen. Ez egyébként nem kizárt, de a teljes emberiséget nem tudná megsemmisíteni, az összes töltet bevetése sem, tehát ilyen nincs. Egész egyszerűen nem, tehát pusztítóak a nukleáris fegyverek, de azért nem annyira, mint a fantáziánk, ugye. Tehát igazából nem is a nukleáris fegyverek önmagukban, meg nem a radioaktivitás okozna a problémát, hanem a füst, ami hosszú évekre csökkenteni a nap besugárzását, és ugye a mezőgazdasági termelés az csökkenne. De mondom, Argentínában, Ausztráliában, Új-Zélandon
azért túlélni az emberiség a déli féltekének a élelmiszerbe gazdag, ritkán lakott területein, azért nem az emberiség léte forogna veszélyben, hanem a civilizáció, az európai civilizáció, a nyugati civilizáció semmisülne meg nyilván Oroszország. Mit üzenhet egyébként az, hogy ha az Egyesült Államok, ugye ennek a háborúnak biztos, hogy valamikor vége lesz az orosz-ukrán háborúnak, vagy úgy lesz vége, hogy Ukrajna teljesen szét fog esni, vagy úgy, hogy megegyeznek abban, hogy Oroszország, és mondjuk Oroszország elfoglal egy bizonyos részt, Ukrajna pedig létezni fog, csak kisebb lesz, mint most. Ha viszont elfogadják azt, hogy Oroszország jogilag is megszerzi ezeket a területeket, akkor igazából az Egyesült Államok abba ment bele, hogy azokat a szabályokat, amiket létrehoztak, azokat felrúgják azáltal, hogy erőszakkal is lehet földet szerezni. Ön szerint hogyan tudja az amerikai világ, az ENSZ, az egész nyugat által megalkotott szisztéma ezt a háborút túlélni? Paradoxonok nélkül. De hát ezekre már van példa, hogy a nemzetközi joggal ellentétes határváltoztatás. Tehát én nem érzem azt, hogy ez a világrend ebbe rendülne bele. Ez a világrend, ez már, tehát az amerikai uralta egypólusú világrend már eleve megszűnt. És a világrend szabályait az Egyesült Államok kezdte el felrúgni. Ugye Irak a legjobb példa, hogy ott területi változás nem történt, de azért mégiscsak egy független államot rohantak le, teljesen hamis indokokkal. Ugye Koszovónál történt területi változás, és ott se volt jogilag megalapozott. Az más kérdés, hogy erkölcsileg lehet megalapozottnak tartani, mert nyilván a szerbek elnyomták a koszovói albánokat, de jogilag nem volt. Én nem érzem azt, ennek a világrendnek így is úgy is vége van, és nem érzem azt, hogy a nyugat valaha el fogja fogadni az orosz területi hódításokat, az lesz, hogy nem fogadják el. Úgy, mint Cipruson. És béke van Cipruson, prosperál Dél-Ciprus, tehát igazából most az nem területi hódítás? Bocsánat, Ciprus. Vagy a Golán-fennsík az nem területi hódítás? Tehát miről beszélünk? Ez egy ilyen liberális toposz, hogy úristen, az oroszok szegik meg először ezt. Tehát nem. Amerika, Törökország, Izrael, azt nem mondom, hogy nincs oka mondjuk Izraelnek arra, hogy a Golán-fennsíkot kézben tartsa, meg nem jobb a Golán-fennsík, hogy Izraelen belül van, de az USA elismerte, ugye, és ez elismert egy területi hódítás Szíriával szemben. Szerintem sokkal jobb dolga van a Golánon maradt lakosságnak Izraelben, mint Szíriában, nem erről van szó. Én imádom a Golánt, imádok oda járni, túrázni, gyönyörű, de hát azért jogilag ez nem áll meg. Én ott voltam egyébként Washingtonban, amikor elkezdték a Golán oda csatolására, az Izraelhez csatolására a kongresszusban, a 2018 nyarán volt ez, a lobbit az izraeliek, nem hittem el, hogy ennek lehet hatása, és elismerte Amerika nemzetközi joggal teljesen szembe menve azt, hogy Golán Izraelhez tartozik. Ugye az amerikai kommunikáció, hogy Kínának az a terve, hogy ő majd átveszi az Egyesült Államok szerepét, hogy ő lesz az új egypólusú világrendnek a vezetője. Ön szerint Kínának tényleg az a terve, az az álma, hogy egy egypólusú világot hozzon létre, vagy pedig igazából csak a nyugati kommunikációnak a ferdítése? Szerintem, ha ilyet mond valaki, akkor nem ismeri egyrészt a kínaiakat, akik a világ nagy része iránt nem érdeklődnek. A kínai mentalitásnak az alapja az, hogy mi vagyunk a civilizáció, az összes többi azért futottak még kategória, mi nagyon jól el vagyunk a mi civilizációs terünkbe, alapvetően nem egy hódító hatalom. Az más kérdés, hogy Tajvan saját területének tartja, egyébként nemzetközi jog szerint joggal, tehát itt a kínaiaknak van igaza, nem a nyugatiaknak, és azért hódító tendenciák ugye a dél-kínai tengeren, amit csinálnak, az egyértelműen több ország szuverenitásának a megsértése, de azért a kínaiak nem abba gondolkodnak, hogy ők legyenek a világ elsők, abba gondolkodnak, hogy az USA szintjét elérve legyen befolyásuk a világ eseményére, és kapjanak teret a világ eseményeinek formálásában, tehát annál nagyobb teret, mint ez. Ezt a rendszert, a mai rendszert a nyugat formálta. Az Egyesült Államok forgálta 45 után, és mindenkinek azt mondták, hogy tetszik a hely, tetszik ez a hely neked, akkor jó, ha nem tetszik, akkor majd kapsz. Nem feltétlenül dicséretet. És Oroszország azt mondta 2008 után, hogy nem tetszik ez a hely, amit kiosztottak nekünk, ebből van ez a háború. Kína is azt mondja, hogy nem tetszik ez a hely, amit kiosztottak nekünk. Ez nem azt jelenti egyébként, ez nagyon fontos látni, az Egyesült Államok által vezetett nyugati világ sokkal jobb hely, mint Kína vagy Oroszország. Tehát az, hogy nem járt Kínába meg Oroszországba, aki azt gondolja, hogy Kína vagy Oroszország jobb hely, mint az Egyesült Államok. Tehát ezzel mindig megdöbbenek. Én azért mondjuk Kínába tanultam is, és nagyon szeretem a kínai kultúrát, de ott élni egy pillanatig nem gondolom, míg mondjuk az USA-ba el tudnék pár évet tölteni. Tehát egész egyszerűen azért, mert egy nagyon kontrollált
diktatórikus társadalom, ugye Oroszország sem egy olyan hely, ahol szívesen élne az ember, fogalmazzunk így. De ettől függetlenül annyi igazsága van a kínaiaknak, meg az oroszoknak, hogy bizony itt meghatározták a szabályokat, amiket a szabályokat ugye Jupiter átlépheti a szabályokat az USA, de ti kisökrök, ti nem léphetitek át a szabályokat, és az oroszok meg a kínaiak azt mondták, hogy bocsánatot kérünk, de mi nem fogjuk az amerikai szabályokat betartani, olyan szabályokat nem tartunk be, amit te magad se tartasz be. Ezért nagyon káros egyébként Irak, káros Koszovó ebben az értelemben, hogy el is csatolták Szerbiától, mert a szabályait az Egyesült Államok maga lépte át. Ugye Európa megosztott egyrészt az Ukrajnának szánt támogatások kapcsán. Európa megosztott Izrael kapcsán is, Izrael és Gáza kapcsán. És egy ilyen környezetben lesz Magyarország az év második felében az Európai Unió tanácsának a vezetője. Ön mit vár a magyar soros elnökségtől? Hát mindenképpen nehéz lesz, hiszen Magyarország azért a realitás sokat próbálja bevinni a felfújt lufiba, ami most Brüsszelben van. Tehát ők tényleg azt gondolják, hogy Európa majd meg tudja változtatni a háború menetét, vagy vannak olyanok, akik azt gondolják. Ugye ez egy álomvilág. A háború menetét, ha nagyon akarná, az USA próbálhatná megváltoztatni, csak ugye, amit mondtam, a CNN is lehozott cikk, beleütközünk a végén az orosz nukleáris erőbe, tehát nem tudják Oroszországot teljesen visszaszorítani. Európának meg még hagyományos eszközökkel sincs rá esélye. Tehát amikor az a francia hadsereg, aminek több ezer katonája a francia utcákon kell, hogy legyen, stabilizálja a külvárosokat, és egyébként nem csak akkor, amikor lázongás van, mint tavaly nyáron, hanem mindig. Tehát ezrével vannak francia katonák az utcákon, bárki, aki kimegy Franciaországba nyitott szemmel jár, akkor nem csak rendőröket fog látni az utcákon, hanem katonákat is. Most ez a francia hadsereg, ez nem súly az orosz hadsereggel szemben. Sokkal kisebb a francia szárazföldi haderő, mint az ukrán, tehát még azt mondanám, hogy az ukrán szárazföldi haderővel szemben sem súly. Tehát ezt mondjuk így a Kabuki Színház kategóriájába tegyük, amit Macron csinál, ami egyébként kár, mert Macron a realisták közé tartozott eddig, tehát nem tudom, hogy mi okozta ezt, valószínűleg a saját örökségének építése, meg esetleg sérelmek Afrikában, amit Vladimir Putyin is mondott, de azért vannak tényleg. Nehéz lesz egy ilyen környezetben, de a magyar diplomácia azért megoldotta ezt a feladatot egyszer már, ugye 10-akárhány évvel ezelőtt, akkor se volt egy könnyű környezet. Ugye a magyar soros elnökségnek az egyik célja az, hogy előre mozdítsák a Nyugat-Balkánnak az európai integrációját. Ön szerint a Nyugat-Balkán fog előbb felvételt nyerni az Európai Unióba, vagy pedig Ukrajna és Moldova? Ugye a Nyugat-Balkán egyes országai egyértelműen gazdaságilag is, meg politikai reformok terén közelebb vannak az Európai Unióhoz, mondjuk Albánia. Erre mondta azt az albán miniszterelnök, hogy felgyorsuljon a felvételünk, ugyan megtámadna már valaki minket, mert akkor gyorsabban menne. Hát Albánia volt sokáig a fejletlenségnek a szinonimája Európában. Albánia messze Ukrajna előtt van gazdaságilag, messze Ukrajna előtt van a reformok terén. Tehát papírforma szerint mondjuk Albániának előbb kéne belépnie az Európai Unióba, de ugye nyilván van politika, de nem látom Ukrajnát, Magyarországnak egyébként érdeke lenne megfelelő feltételek mellett Ukrajna csatlakozása kárpátaljai magyar testvéreink miatt. Ugye, mert így tudunk segíteni rajtuk. Ugye, így tudjuk egyébként Ukrajna semmit nem változtatott volna a törvényeken, ha nem lenne az EU csatlakozási folyamat, tehát már mint a restriktív oktatási és nyelvtörvényen, és azért most elindult egy folyamat. De a realitás az, hogy Ukrajna rövid távon nem tud belépni az Európai Unióba. A mezőgazdasági kérdés, emberjogi kérdések, a nagyon messze lévő jogi szabályozás, és ezek még csak akkor, ha lezárulna holnap a háború. De a háború se fog lezárulni, tehát én azt gondolom, hogy az ukránoknak lenne helye az Európai Unióban, de hogy ez a hely több évtizedes távlatban reális, ha lezárul a háború, és pontot teszünk a végére, mert ha nem, akkor lehet egy ciprusi típusú megoldás, hogy Ciprus is ugye megosztott, senki nem ismeri a török köztársaságot. Itt viszont azért nem egy krími köztársaság van szembe, hanem maga Oroszország, meg nem Törökország, hanem első számú nukleáris hatalom. Tehát én bonyolultnak látom ezt, én nem szeretném
hitegetni, és nem is teszem, amikor ukránokkal beszélek őket. Nagyobb realitása van egy 3 milliós, vagy kevesebb, mint 3 milliós balkáni államnak belépni, mondjuk Albániának, mint egy mondjuk 30 millió közeli, bár valószínűleg 30 millió alatt van Ukrajna, háborúban álló országnak. Ugye, amikor 2004-ben 10 állam csatlakozott az Európai Unióhoz, ez egy intézményi kihívás volt az Európai Unió számára. Ön szerint az Európai Unió intézménye az kibírná azt, hogyha mondjuk a Nyugat-Balkán és Ukrajna és Moldova is csatlakozna? Hát ugye a Nyugat-Balkánt, hogyha megnézzük, azért mekkorák ezek az országok. Tehát ugye Szerbia a legnagyobb, egy 6,7 millió lakosú ország, tehát az is 3 millióval kevesebb lakosú. Tehát hogyha összeadjuk Szerbiát, Montenegrót, Albániát és Macedóniát, ez egy picivel lesz több, mint Magyarország lakosságban. Nem picivel, de mondjuk mennyi az, 13-14 millió. Gazdaságban viszont nem éri el a magyar gazdaságot. Az egész Nyugat-Balkánt összeadjuk. Tehát ez nem egy nagy térség. Ugye Montenegró 600 000-es, Albánia 3 millió alatt van, Macedónia 2 millió körül. Még ott van Bosznia, de hát Boszniának is nagyon nehéz a csatlakozási folyamata. Bocsánat, Boszniát kifelejtettem. Hát ugye ott a két közösség messze nem egyezett meg arról, hogy mi legyen a bosnyák jövő, mert ugye nem bosnyákok vannak az egész országban, hanem szerbek, horvátok és bosnyákok. Tehát itt se sikerült egy stabil rendezést ugye a 95-ös háború végén létrehozni, ezért nem látom, mondjuk Boszniát nem nagyon látom jó úton haladónak, de Albánia például kifejezetten egy jó úton haladó ország. Beszéltünk már arról, hogy hogyan fog átváltozni a világ a multipoláris világ felé, és akkor itt bejön egy regionális nagyhatalom, Szaúd-Arábiának a kérdése. Ugye február végén volt ön is Szaúd-Arábiában. Miket tapasztalt? Hogyan éli meg a szaúd-arábiai lakosság azt, hogy ők kvázi egy nagyhatalommá válnak? Tehát szerintem Szaúd-Arábia bizonyos értelemben, energetikai értelemben nagyhatalom a 70-es évek óta. Tehát a szaudi elit az pontosan tudja, hogy nekik hatalmi erejük van. Tehát most az amerikai választásokon, ha a szaudiak azt mondanák, hogy na, megnöveljük az olajtermelést, tudnák segíteni Bident, és nem segítik. Tehát ilyen értelemben van hatalmuk. A szaudi átlag emberek nem nagyon gondolkodnak, sok átlag emberrel beszéltem, nem nagyon gondolkodnak nagyobb dolgokban, nyilván nekik Irán a fenyegetés, egy szaudi átlag ember megkérdezi, ki az ellenség, azt fogja mondani, hogy Irán, meg Izrael, de főleg Irán. Szaúd-Arábia ugyan egy erős ország, hatalmas olajkészlettel, nagy GDP-vel, jelentős hadsereggel, de azért megnézzük, Iránnál jóval kisebb. Tehát lakosságában is egy 80 milliónál nagyobb Irán, egy 30 akárhány milliós Szaúd-Arábia, annak egy jelentős része nem is szaudi, hanem bevándorló. Tehát én azért azt mondanám, hogy a szaudiaknak egyetlen egy igazán nagy fegyverük van, azt úgy nevezik, hogy az olaj, és az, hogy fel tudják csavarni, meg le tudják csavarni a termelést, úgy, ahogy senki más nem. Az átlagember az átlag dolgokkal foglalkozik, hogy mondjuk, és tényleg azt lehet látni, hogy akkor nyitottabb a társadalom, ennek örülnek egyébként a legtöbben, hogy a nők azok végre szerepet vállalhatnak a társadalomban, tehát rengeteget fejlődött Szaúd-Arábia pár év alatt, de az átlagot ez nem érdekli. A vezetés viszont abba gondolkodik, hogy hogyan tud Szaúd-Arábia felkészülni az olaj utáni korra. Mert a szaudi olaj az még 10-20-30 évig lesz tényező, abban a pillanatban, amikor már a tömegközlekedéstől kezdve minden elektromossággal fog működni, és azt mondjuk atomerőművek és nem gáz meg olajerőművek generálják, vagy naperőművek, akkor a szaudinak ez a nagy korszaka, amikor mondom a 70-es évek, ugye az olajválságtól kezdve ők dönthettek nagyhatalmi kérdésekben. Hát a Szovjetunió bukásához is részben egy szaudi döntés vezetett. 85-ben a szaudiak úgy döntöttek, hogy nagy mértékben megemelik az olajtermelést, az összeomlott az olajár. Tehát gyakorlatilag lefeleződött az olajár. Mindenki azt mondja, hogy Csernobil, meg Afganisztán. Hát szerintem azok beszélnek Csernobilről és Afganisztánról, mint a legfontosabb tényezőről a Szovjetunió bukásában, akik amatőrök. A profik arról beszélnek, hogy nemzetiségi konfliktusok a Szovjetunión belül, és az olajár. Egyébként most is ez a két nagy sebezhető pontja van Oroszországnak, az olajár, meg a belső konfliktusai potenciálisan. Nem az ukrán háború sokba kerül, tehát nem erről van szó, rengetegbe kerül, de addig, amíg az olajár magas, Oroszország ezt tudja finanszírozni. Akkor nem tudná finanszírozni, ha lemenne az olajár. Azt láttuk, hogy Szaúd-Arábia
Izraelhez fűződő kapcsolata azért az arab államokhoz képest egy józanabb kapcsolat volt még október 7-e előtt, azonban nyilván az október 7-i események mind az Izrael-arab államok, mind fordított esetben a kapcsolatokat eléggé tönkretette. Ön hogy látja, a szaudi vezetés az mennyire Izrael barát, és mondjuk a népesség, a Szaúd-Arábia lakossága és a vezetésnek az Izraelhez fűződő viszonyában milyen ellentétek vannak? Tehát 12 nap alatt, ami 3000 kilométert jelentett Szaúd-Arábiába, közben a legnagyobb és a második legnagyobb városba is, tehát Riadba, Dzsiddába, történelmileg nagyon fontos Taifba, Medinába, ugye, ami vallásilag nagyon fontos, számos helyen voltam, tehát tényleg körbejártuk az országot, egyetlen egy darab pro-palesztin plakátot vagy kiállást nem láttam. Egy darabot se. Washingtonban 5 perc séta után jöttek szembe a palesztin párti plakátot, tehát szerintem ezt felejtsük el, hogy a szaudiak, átlag szaudi az érdeklődik ez iránt. És szerintem a szaudi vezetés teljesen pragmatikus. Az más kérdés, hogy nem mondhat mást, mint hogy elítéli Izraelt, de valójában őket Izrael úgy érdekli, mint ellensúlyt Iránnal szemben. Tehát ez egy teljesen jéghideg számítás a szaudiak részéről, hogy Izraelrel, ha kiegyezünk, akkor van egy szövetségesünk adott. Iránnal is kiegyezünk. Mindenkivel ki akarnak egyezni, mert arra akar koncentrálni a koronaherceg, hogy egy új Dubajt csináljon. Tehát Dzsiddából Dubajt akarnak csinálni. És jó úton haladnak egyébként? Van Forma 1-es verseny, vannak koncertek, tehát nyugati, abszolút hozzák be a nyugatot. Úgy, ahogy az Egyesült Arab Emírségek megkezdte, csak 30-40 évvel ezelőtt. Épül egy 1 kilométeres épület, ami 300 méterrel lesz magasabb Dubaj legmagasabb épületénél. Azért messze van ez még Dubajtól, de látható az építkezés mindenhol. És Szaúd-Arábia azért nagyobb ország, többet tud adni, mint Dubaj, hogyha megépülnek ezek a megaprojektek is, meg a rengeteg látogatóközpont. Tehát azért történelmileg sokkal mélyebb Szaúd-Arábia, mint az Egyesült Arab Emírségek, ahol tényleg kis halászfalvak voltak. Azért Dzsidda 1500 éve is egy város volt. Olyan gyönyörű belvárosa van, olyan építészeti különlegességekkel, amit a Közel-Keleten én nem sok helyen láttam, meg úgy általában az arab világban se. Tehát Marokkóhoz tudom hasonlítani, és azért Marokkó tényleg kiemelkedően szép építészettel rendelkezik ezt. És egyébként egy jó infrastruktúrájú ország. Tehát mondjuk az utak, a 6 sávos autópálya az teljesen standard mondjuk Riadban, egyik irányba 6 sávos, tehát 12 sávos. Az más kérdés, hogy még mindig nagyjából úgy vezetnek, mint a macskafogóba a macskák meg az egerek, tehát ez az össze-vissza, tehát mondjuk 6 sávon így keresztbe átvágok, az teljesen rendben van, tehát amikor nem volt az egyik autóba biztonságéva, akkor egy kicsit úgy éreztem, hogy lehet, hogy erről az autópályáról már nem kerülök ki élve, mert tényleg hasonlította nem is tudom, az Ágyúgolyó futamhoz, ha megvan még a hallgatóknak az a film, a jelenet, ami ott volt. Tehát például az, hogy nem kell fogni a kormányt, mondta az Uber sofőr, mert az teljesen fölösleges. De a lényeg az, hogy egy rendkívül jó infrastruktúrájú ország, ami attrakciókat tervez most építeni, hogy oda menjünk az 1 kilométeres toronyba, de azért vannak nagy kihívások, tehát például a gyönyörű tudna lenni a tengerpart, de van 3 darab strand, amit egyébként külföldiek nagyon nehezen használhatnak. És ez egy 4 milliós város. Tehát egyik legszebb strand helyén ott ki van írva, hogy no swimming, tehát úszni nem lehet, igazából pecázni járnak az emberek a Dzsidda belvárosának közelében lévő strandhoz, ami nem feltétlenül jó kihasználása a lehetőségeknek, de az ország gyönyörű. Tehát azt kell mondjam, hogy az Egyesült Államoknak a Monument Valley, Grand Canyon, ezek jönnek szembe Szaúd-Arábia sok helyen, és egyébként jóval olcsóbb most Szaúd-Arábia, mint az Egyesült Államok, tehát van egy nagyon nagy attrakciófaktor, hogyha valaki bevállalja mondjuk a közlekedéssel kapcsolatos dolgokat, meg mondjuk 60 000 forint a vízum, tehát az nem olcsó, de utána egy olcsó és működőképes ország. A strand kapcsán jutott eszembe, hogy állnak most a női jogok Szaúd-Arábiában, hiszen azért ugye egy iszlám állam, és az iszlámban azért a nőknek kicsit talán nincs annyira hangsúlyos szerepe, mint a férfiaknak. A strandokon például voltak nők? Hát voltak nők, csak teljes mezbe, és a vízbe nem is mentek be. Tehát most képzeljünk el, 35 fok volt február végén, március elején, és a hölgyek, ugye
általában úgy van, hogy család mehet csak be a strandra. Tehát aki nem családdal van, annak kisebbek az esélyei bejusson a strandra. 2 helyen elutasítottak, minket egy barátommal, egy gimnáziumi barátommal voltunk kint, 2 férfi, és hát ugye ez nem, mondták, hogy nem. Egy helyen megmondták, hogy de, csak elkérték a nagy pénzt, és akkor mondták, hogy ha a rendőrség jön, akkor majd kimegyünk, de nem jött. Tehát, de a hölgyek nincsenek, nem is mentek be a vízbe. Tehát a nők kint ülnek, gyerekek, kislányok esetleg be tudnak menni, a férfiak meg ugyanúgy, ahogy Magyarországon, úszó nadrágban. Tehát ez teljesen, ilyen értelemben egy teljesen ketté szakadt társadalom. Abban az értelemben viszont, hogy a nők tömegesen elkezdtek dolgozni, gyakorlatilag pár év alatt beléptek a munkaerő. Tehát volt olyan, hogy sofőrünk volt nő, na, ő normálisan vezetett, a férfiakkal ellentétben, tehát nem volt feltétlen halálfélelmünk, mert mondom, az, hogy mondjuk 50-es táblánál 120, az teljesen rendben van, és meg a záróvonal az ilyen indikatív dolog, hogy dupla záróvonal, azt még kétszeres lelkesedéssel lépik át, meg megfordulni bárhol, ahol csak lehet. Azért vannak vasbeton akadályok már nagyon sok helyen, mert egyébként megfordulnának bárhol. Tehát láttunk olyat az autópályán, megfordult. Úgyhogy 120-szal lehetett menni, és akkor befordul. Mindegy. Tehát ez a rész, ez nagyon különleges. A nők egyébként korrektebben vezetnek, tehát egyértelműen azt tudom mondani, hogy azok voltak a legnyugodtabb pillanatok. Az más hogy volt bérelt autónk is, tehát általában bérelt autóval mentünk, de hát a nagyvárosokban az is egyébként őrület, mert például az utak azok időnként eltűnnek. Giddában is volt olyan, hogy a főút helyén egy olyan 1-2 kilométeres sivatagos terepen mentünk át egy nem terepjáró bérelt autóval, mert eltűnt az út. Még nem avatták föl az autópályának azt a szakaszát. Tehát, na mindegy. Tehát a nők szerepe az egyre hangsúlyosabb, és nem kell már viselniük a tradicionális öltözéket, de azért a 98% viseli, de mindenhol ott vannak. Tehát a turizmusban mindenhol ott vannak. Tehát a kasszánál, de sofőrként is. Tehát az egyik ilyen oázis városban sofőröknek, tehát ilyen kis golfautókkal vittek le az oázisba, ez bent mélyen a belső területeken, egy darab nyugati turistát nem láttunk egyébként, de nyugati színvonalú a fogadóközpont, minden kis kávéval vártak. Az árak is nyugati színvonalúak, tehát ilyen 15 000 forint mondjuk egy 2 órás programra a belépő, de például ilyen kis golfautókkal vittek le, egy hölgy vezetett, annyit láttunk belőle, a szemét, meg a kifestett körmeit. De egy hölgy vezetett, és az ilyen golfautóknak a 80%-át nők vezették. Meg a kassa is, az ember, tehát az idegenvezető volt férfi. Egyébként a többség az nő volt. És ilyet egyébként Egyiptomban nem látni. Tehát Egyiptomban, a szállodákban, azért sokszor voltam Egyiptomban, meg nem csak a szállodákban, tehát nem látni ennyi nőt a munkaerőben, legalábbis látható helyeken, mint amennyit Szaúd-Arábiában. És ez egy pozitív dolog. És ez egyébként a koronahercegnek köszönhető, és ezt meg is köszönik neki. Tehát ezt többször mondták, hogy ez nagyon jó, legfeljebb annyi a probléma, hogy elkésett. Tehát ugye tehát Dubaj azért elhúzott Szaúd-Arábia mellett. Valószínűleg azért vezetik nők ezeket a golfkocsikat, mert ők jobban tudnak vezetni az elmondásra. Hát vagy legalábbis jobban betartják a szabályokat. Ezt nem mondom, hogy jobban tudnak vezetni, de jobban betartják a szabályokat. Tehát itt még nagyon sok fejlődni valója van Szaúd-Arábiában, mert mondom, tehát gyakorlatilag mindenki meglepődött. Tehát mi Riadból hát egy hatalmas körbe, meg rengeteg karingóval Taifig, és utána még Dzsiddáig mentünk el. Hát amikor ezt meghallotta egy-két ott lakó expat, tehát akik már évek óta ott laknak, hát mondták, hogy hát, mert ugye még az is probléma bizonyos eldugottabb helyeken, hogyha elütsz valakit, akkor ugye ott az vérpénzt kell fizetni. Tehát, és erre külön biztosítást lehet kötni, mert ugye nem elég a biztosításod, mert ha megsérül, meghal, akkor bizony le kell tenni egy nagy összeget, különben a törzs az rajtad áll bosszút. Tehát bizonyos helyeken, Szaúd-Arábiában azért ez még probléma. Nem mindenhol, de mondták, hogy azért ez egy merész lépés volt az autóbérlés, meg több ezer kilométer, mert hogy a vérpénz probléma az nem mindenhol megoldott, és bizonyos helyeken inkább nem menjünk be. Ezt tanácsolták, de egyébként az én tapasztalatom az volt, hogy még a legeldugottabb helyen is, ahol egy darab
angol felirat nem volt, mert nagyon sok angol felirat van, meg nagyon sok minden ki van írva Riadban, nagyvárosokban angolul. Fogalmunk se volt, hogy mit teszünk, amikor rendeltünk, csak így mutogattuk, hogy nagyjából ez vagy az, semmilyen okén kívül, meg hogy Barcelona, meg Real Madrid, ezen kívül semmilyen, az megvan egyébként, tehát az európai futballt követik tehát tényleg a belső mélységekben is. De mondom, kedvesek voltak. De ez a vérpénz dolog, amikor így különösen amíg utána elmondták, hogy milyen esetek voltak, mert akkor nem engednek ki az országból, amíg nem rendezted, tehát ott el lehet tölteni hónapokat is Szaúd-Arábiában egy ilyen ezével. Tehát most már nem feltétlenül bérelnék autót, amikor így az egész képet látom. Volt olyan, hogy mondjuk egyes nyugati ideológiák kritikájával is találkozott, például a woke kritikájával? Szerintem ők ezzel nem foglalkoznak, ez olyan távol van tőlük, tehát ez egy nagyon erős identitás. Tehát amikor azt gondoljuk, hogy az iszlámot majd csak úgy integrálni lehet Európába, akkor nem értjük meg ennek a vallásnak a hihetetlen erejét. Voltunk Medinába, hát ott belefutottunk a vallási rendőrségbe, mert bementünk a mecset udvarára, a nagy mecset udvarára, ugye az haram. Én kérdeztem is ott, hogy a barátomat ő nézte meg, hogy be lehet-e menni, vagy nem. Hogy hát, figyelj, úgy hívják a parkolót, hogy haram. Ugye az a tilos, haramnak hívják. Biztos, hogy oda be lehet menni? És hát megnéztük, és akkor az volt, hogy több nyugati bement. Na, menjünk akkor. Be meg nem volt kiírva semmi. Jó, bemegyünk, hát kb. 5 perc után kapcsoltak le minket, hogy megkérdezték, hogy mi muszlimok vagyunk-e. Aztán ilyen 10 perces útlevélnézegetés, meg fotózgatás után kitereltek. Ez volt az egyetlen egy ilyen incidens egyébként, mert például azért is voltunk merészek, mert Riadba viszont megmutatták az utolsó részletét is a meccsetnek. De amit ezzel mondani akarok, végtelen erős identitás. Az az 5 perc, ugye nekem semmi közöm nincs az iszlámhoz, tehát én katolikus vagyok, ilyen erőt nem éreztem sajnos, meg kell mondjam, a Vatikánban pedig sokszor voltam. A Szentpéter bazilikában. Ott is érzi az ember, ugye, meg Jeruzsálemben, a Szent Sír bazilikában azért érzi az ember az erőt, de milliónyi ember, de szó szerint minden áldott, ugye reggel már próbáltunk a várost minél előbb elhagyni, és a reggeli imánál, mikor tényleg hajnali 5 óra nem tudom hánykor, az egész város mozdul és megy be a mecsetbe. 5 órakor, úgyhogy este is tele volt. Tehát az ereje, a mélysége az iszlámnak, és van tényleg egy ilyen, amikor megszólal ugye a müezzin 3D-ben, tehát Isztambul, sehol nem hallottam ilyet, és tényleg így bele megy az emberbe. Hatalmas vallás, nagyon erős ez a vallás. Hát nekik a woke az egy vicc. És nekik ez, hogy ők annyit elveszik az európai nyugati kultúrából, ami nekik tetszik, tehát ott vannak nyilván a nagy amerikai autók, ott vannak a gyors éttermek, amiket nagyon szeretnek, van szaudi koppintott, azt hittem, hogy megyek a Pizza Hutba, egy szaudi koppintás volt, majdnem ugyanolyan jelekkel, mint ugyanolyan szimbólumokkal. Elveszik azt, ami nekik tetszik, de az ő identitásuk eleve azt mondják, hogy mi vagyunk az igazság. Tehát az iszlám alapvető doktrinája, hogy a kereszténység, az is a könyv népe, meg a zsidók is a könyv népe, csak ők nem értették meg az üzenet teljességét. Ergo, értsük meg, és akkor nekünk is jó lesz. Nagyon erős vallás, tehát abszolút tisztelettel néztem én ott rájuk, csak egybe biztos vagyok, hogy nem szeretnék sok muszlimot Magyarországon, mert nagyon erős ez a vallás, és semmiféle integráció, meg asszimiláció a tömegeket nézve nem hiszem, hogy lesz, mert ad az embernek valamit, amit nagyon úgy tűnik, hogy nyugati társadalom, különösen a woke nem tud megadni. A hovatartozás érzését, a hitet, a jövőt, ugye, hogy vár valami a túlvilágon, Nyugat-Európa ezt nem tudja adni. Mert gyakorlatilag a vallásokat, saját vallásainkat, meg saját identitásukat építi le a woke. Tehát nekik ez, egyébként aki vallásos, európai, azt még tisztelik. Aki nem vallásos, azt végképp nem. Meg nyugati. Tehát abban, amikor még azt mondod, hogy keresztény, meg hívő keresztény vagy, akkor oké, rendben vagy, de ha valaki azt mondja, hogy ateista, azzal nem állnak szóba. Tehát nyilván minket is megkívántak, hogy katolikusok vagyunk, keresztények vagyunk, hívők vagyunk, és az úgy rendben volt. De ott soha. Tehát én nem tudom azt elképzelni, hogy ezt a hit nélküli, meg nagyon erős a nemzeti érzés is, bocsánat, még azt elfelejtettem mondani, hogy a szaudi alapító, Szaúd-Arábia alapításának évfordulóján, 200 akárhányadik évfordulóján voltunk, ott lassan 300 éves lesz ugye a szaudi ház, vagy a megalapítása a nemzetnek, rettenetes mennyiségű zászló, hatalmas zászlók, kinn az autókon, tehát
ugye Európában ez a súlyos nacionalizmusnak a jele lenne, hogy az autódon kín van a zászló és ünnepelsz, hát ott ünnepelt az egész ország felvonulásokkal. Tehát egy nagyon erős nemzettudat, nagyon erős vallás, hihetetlenül erős nép. Ez volt a Világnézet Demko Attilával. Köszönjük, hogy elmondta a beszámolóját, és köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt. Viszontlátásra, viszonthallásra. Köszönöm, hogy itt lehettem.